Hello, sziasztok! Köszöntünk titeket az Easy Peasy FX podcast műsorában. A mai vendégünk Pátrik, a nyerőtípus vezető mentora, és neki fogom feltenni a kérdéseket. Első körben egyébként szeretnék nektek arról beszámolni, hogy lett egy community, ahova tudtok csatlakozni, és meg tudjátok találni a trader haverotokat megyéken, vagy éppen városokon belül. Ezt a mi kis Instagram oldalunkon majd meg fogjátok találni, csekkoljatok rá, és akkor most köszöntöm Patricket. Hello, szia! Hogy vagy, mi a helyzet? Szia! Mesélj egy kicsit magadról. Szia, én is köszöntök mindenkit, és elsősorban köszönöm a meghívást. Mi is köszönjük, hogy itt vagy. A kezdetek nálam elég érdekes dolog, vagy elég érdekes téma, mert igazából én egyik barátom által csöppentem bele ebbe az egész tőzsdés dologba. Úgy kezdődött, hogy 2020 legelején, amikor beköszöntött a Covid időszak, akkor én még egyetemre jártam, és rengeteg időm felszabadult. És tudtam, hogy egyik barátomnak korábban vásárolt egy tananyagot, egy ilyen tőzsdéset, mm, nem, meg se nyitotta, meg semmi, csak akkor érdekelte, hirtelen felindulás, akció, szerintem ezeket úgy ismerjük, Ja, persze, és mindannyian, igen. igen, és tudtam, hogy van neki, mert akkor mondta, úgy voltam vele, hogy figyelj, kezdjük el, mondtam neki, hogy próbáljuk meg, érdekel is a téma, van is időnk, és én igazából így csöppentem bele ebbe az egész közegbe. Egyébként én korábban sportfogattam, viszonylag sikeresnek is mondanám ott magam, mert ez sajnos elég sokszor kitiltással jutalmaztak a különböző mm, cégek, úgyhogy ez még pluszba is kapóra jött, mivel már nem is tudom hányadik számlámat letiltották, így kellett valami plusz bevételi forrás, és ez nekem ideálisnak tűnt hozzá a tőzsde. Na, szuper, szuper. Jó, és akkor említetted, hogy 2020 elején kezdtél el, ugye ez pont a Covid időszaka volt, és ugye akkor mindenki otthon volt, ment a befordulás, viszont olyan habitussal rendelkezte, hogy inkább ezt nem a hátrányodra, hanem az előnyödre fordítottad ezt a Covid időszakot. Mesélnél egy picit arról, hogy ez milyen intenzíven történt az egész, és mennyi időt vett maga a folyamat, tehát hogy mennyi időbe telt az, hogy profitos traderré avanzsálj. Persze, hát ez nekem szinte, hogy őszinte legyek az egész nap. Tehát én elkezdtem, és annyira megtetszett, meg annyira magával ragadott ez a légkör, meg maga, nem tudom, szerintem többen vannak így, akik belenéztek, látták a csártok, mennek a profitok, jó esetben ugye, és ez tényleg egy teljesen más közeg, folyamatosan történik valami, nincs egy pillanatra sem megállás, úgyhogy nekem ez nagyon tetszett, főleg akkoriban ez a pezsgés, amikor minden ugye leült, és én körülbelül a napom 80%-ába ezt csináltam, főleg mi így a baráti közösségünkkel pont elkezdtünk egy ilyen challenge-et, hogy ne lustuljunk el, hogy kikelt fel korábban, és akkor a vesztesnek, aki legutoljára kelt fel, ilyen büntetést szabtunk ki, és ez ment körülbelül 1-2 hónapig. Tehát a végén már ilyen 6 órakor keltünk, hogy így megelőzzük a többieket, és így azért bőven volt időm napközben, tehát én a napom nagy részét igazából ide szántam. Ez azt jelenti, hogy több hazai mentornál, külföldinél is, tehát én nagyon sok tananyagot megismertem, beleástam magam a különböző stratégiákba, lebegteszteltem, tehát számomra ez egy nagyon intenzív időszak volt. Na, nagyon szuper. Ugye ez különbözteti meg a nyerteseket és a veszteseket, hogy te tényleg a célodra fókuszáltál, pláne egy ilyen helyzetet
ugye nagyon jól a javadra tudtál fordítani, és nem sopánkodtál, meg alkohol problémák, és a többi minden, hogy az átlag ember ezt tette. Nagyon jó, ezért gratulálunk. És akkor lenne még olyan kérdés, hogy említetted, hogy ugye több külföldi és magyar mentortól is tanultál, és hogy több stratégiát átvettél. Megemlítenél egyet-kettőt ezek közül, vagy számodra melyik volt az, ami egyébként így picit meg tudott tolni ezekből, hogy Uh-huh. jó, köszönjük szépen. Hát neveket így konkrétan nem említenék, de tehát az ilyen nagyobb ismertek itthon is, igazából megismertem támaszellenállási stratégia, alakzatok, trendvonal, gyertyaformációk, Fibonacci, mm, tehát ugye ezek általában így nem egy helyen, hanem különböző mentorok, de volt például ingyenes tananyag, ami ugye elérhető YouTube videók, tehát én nagyon kerestem, meg kutattam az információkat, hogy minél jobban megértsem magát a piacot. Beletartozott még Elliott elmélet, Smart Money, és igazából még szerintem volt olyan is, aminek már a nevét se tudom. Tehát én számomra ez egy tényleg olyan időszak volt, meg úgy kutattam, nyilván nem egyszerre, tehát azt nem úgy kell elképzelni, hogy akkor én most egyszerre ezt is tanultam, meg azt is, hanem több héten át folyamatosan csak egyre fókuszáltam, én visszateszteltem azt, miután már megértettem a működését, statisztikát készítettem hozzá, tehát ez a folyamat ez így nézett ki. Igen, igen. Hát én is így voltam a legelején, hogy én is több stratégiába belenyúltam. Bár az én személyes meglátásom az, hogy én akkoriban ugye fogalmatlan voltam, és én ezt utólag hibaként könyvelem el, mert most már ezzel a fejjel és ezzel a tudással én úgy gondolom, hogy nem szükséges sok stratégiát lapozgatni, meg belekóstolgatni, hanem inkább fókuszáljunk egyre, vagy maximum kettőre, és ugyanezt, hogy valaki találja magának egy vagy kettő jó mentort, és ugye itt lehet az egyik például egy Forex mentor, a másik, aki az élet területén előre segíti, és akkor inkább egy vagy maximum két dologra Uh-huh. menjen a fókusz, mint hogy ennyi többfelé. Te ezt hogyan gondolod? Hogy nyilván nem kell egyezni a nézetünknek, tehát ez tök baráti beszélgetés, itt nyugodtan mondhatod, hogy szia, én ezzel nem értek egyet, ebből probléma nincsen. Nekem ez volt Uh-huh. a személyes megélésem, hogy utólag átgondolva én ezt már rossz döntésnek tartom. Mm, Én egyébként abból tartom jó döntésnek, hogy itt tényleg nagyon sok mindent megismertem, és én ezt később kamatoztatni tudtam, amikor saját rendszert igyekeztem építeni, de erről majd később. És számomra ez még azért volt, vagy azért gondolom azt, hogy ez egy olyan időszak volt, ami előre segített, mert a hibákat, tehát mindig voltak olyan dolgok, amik, hogy most egy konkrét példát említsek, tehát számomra a legtöbb stratégia, sőt, amikkel találkoztam mindegyik, az teljesen szubjektív volt. Jó, nem teljesen, de nem volt konkrét szabályrendszer hozzá. És ez például azt eredményezte, hogy voltak olyan, tehát én csináltam azt, hogy lebegteszteltem, majd egy héttel később újra. Ugyanazon a páron, ugyanazt, csak nyilván azért kellett eltelni egy kis időnek, hogy ne emlékezzek arra, hogy pontosan mi történt. És az érdekes, hogy ugyanazt a stratégiával sokszor teljesen más eredmény jött ki, mivel más hangulatban voltam, és akkor éppen kicsit máshogy láttam. Tehát például, hogyha most egy alakzatokat nézünk, akkor egy alakzatnál egyik alkalommal azt vettem, hogy ez jó, másik alkalommal úgy voltam vele, hogy hát ez nem olyan szép konfirmáció, és ez nyilván befolyásolja az aktuális hangulatom, hogy milyen volt,
vagy éppen hogy láttam, például általában, hogyha boldogabb az ember, akkor jobban belemegy a kereskedésbe, magabiztosságot érez, úgyhogy én számomra ez volt a fő tapasztalat. Egyébként ami érdekesség, és ezt még nem is mondtam, hogy még mi is voltunk egy communitybe korábban, és én például tőled is, vagy a meglátásaidból is sokat tudtam tanulni, meg hasznosítani. Na, hát ezt nagyon szépen köszönöm, igen, tudom, melyik community lehetett az. Ja, na, egy picit összegzem, amiket mondtál, vagy egy picit próbálok én is kitérni, mert ugye a podcastjaink az inkább ilyen kis iránymutató, kis segítségnyújtás azoknak, akik most kezdenének forexezni, vagy akik egy picit haladóbbak, de még nem jutottak el a sikerre. Tehát, ahogy te is említetted, hogy mennyire fontos az, hogy az embernek legyen egy olyan rendszere, ami valójában kimondja azt, hogy XY van, akkor nyitok, és ha ZY, akkor viszont nem nyitok, mert ahogy említetted te is, hogy egy rendszeren belül ugye tehát több eredményt tudtál felmutatni, pontosan azért, mert nem volt egy konkrét rendszer, amire azt mondtad volna, hogy ha csak ez megszületik, és ebben a állapotban vagyok, akkor védelem, ha viszont nem, akkor nem. Úgyhogy én ezt nagyon fontosnak tartom elmondani a kezdő kereskedőknek, hogy mindenképpen legyen egy olyan trading planjük összeírva, ami tényleg vissza is teszteltek, és nagyon jó, hogyha alkalmaznak egy ilyen self-check és market checket, mielőtt odaülnek kereskedni, hogy egyáltalán tudják-e azt, hogy alkalmasak-e kereskedni aznap, tehát hogy megvan-e hozzá ez a state of mind állapotuk, tehát hogy tényleg flowban vannak, Így van. vagy pedig nem. Jó, ezt nagyon örülök, hogy erről beszéltél, mert ezt én is nagyon-nagyon fontosnak tartottam. Na, a másik dolog az, amiről veled tudunk beszélni, hogy van neked szignál szolgáltatásod, és ezzel kapcsolatban meg szeretném kérdezni, hogy miért döntöttél emellett, és hogy egyébként hogyan jutottál tényleg erre az egész dologra, hogy te ebbe belevágsz? Mert azért tegyük hozzá, hogy a szignál szolgáltatásokkal elég negatív a, a visszajelzés, de hát Így nyilván van. ugye egyszer én is csináltam a saját privát oldalamon egy ilyen felmérést, és pont titeket egyébként úgy hoztak ki, hogy veletek a többség meg volt elégedve, még a többiekkel nagyon-nagyon nem. Úgyhogy szeretném, hogyha erről egy picit beszélnél. Hát, hogy őszinte legyek, tehát ez nem véletlen, hogy a szignálokról ilyen véleménnyel vannak, mert egyébként úgy összességében én is pontosan osztom ezt a véleményt, és az a tapasztalatom, meg az a meglátásom, hogy a legtöbb helyen valóban csak a lehúzásról szól, és arról, hogy egy plusz bevételi forrás a mentornak, vagy ugye aki csinálja, és hogy miért van ez, tehát inkább itt szembeállítanám a szignálomat, meg a többi szignált, és akkor talán ebből úgy ki lehet szűrni, hogy én mire próbáltam figyelni, vagy miben másabb, és hogy nekem miért nem ez. Tehát nekem miért az volt a célom, egyébként akkor így a célomat ellövöm így az elején, tehát számomra a szignál az elsősorban azért alakult, hogy ezáltal, akik belépnek, nyereségesek, azoknak egyrészt felszabaduljon plusz idejük, és tudjanak hozzánk csatlakozni a csapatunkba. Tehát én erre abszolút úgy tekintettem, meg úgy tekintek, hogy ez lényegében egy plusz olyan dolog, ami által egyrészt jobban megismernek minket, másrészt pedig így látják, hogy oké, ez működik, akkor nézzük meg, lépjünk be, és akkor így egyre inkább tud növekedni a közösségünk. Aha, De értem. ö, akkor, amit mondtam, tehát meg ez talán jó lehet mindenkinek, hogy tudja kiszűrni azt, hogy most melyik a fake szignál, vagy melyik nem. Tehát a legtöbb helyen amit lehet találkozni, hogy millió TP szint van. Tehát amikor már azt látja valaki, hogy TP5, TP6, TP7, és még szerintem ott van a TP8 is, csak azt éppen nem érte el,
az hát már egy elég olyan dolog, hogy bajós, hogy így mondjam. Igen, igen, azzal egyetértek. És akkor van még az, hogy hogy az eselt nem írják be, hogyha ha éppen kiveszi őket, és úgy megy tovább, akkor inkább azt nyerőnek írják, elfelejtenek statisztikát készíteni, sokan azonnali áron írják a szignált, tehát egyszerűen lekövethetetlen, mert mire ő beküldi, kimásolja, már tök máshol van az ár, és te például hiába kötöd be azonnal, ahogy be lett küldve a szignál, már teljesen más lesz a risk rewardja a kereskedésnek, tehát ami én úgy gondolom, hogy az a szignál, ami jelenlegi áras, azt például azonnal el kell felejteni. Igen, igen, egyetértek. Na, és akkor még itt a szignál témánál maradjunk. Ugye említetted, hogy volt valami szignál verseny, és hogy ti abban nyertetek, és ennek volt valami célja ennek az egész versenynek. Erről is beszélnél egy pár mondatot számunkra? Légy szíves. Igen, igen. Még annyival kiegészíteném az előzőt, hogy ahhoz képest én hogy csináltam, tehát hogy volt nálunk a szignál, és akkor arra reflektálva még itt a szignál versenyről elmondanám, hogy egy hasonló célom volt itt is. Tehát nálunk például úgy volt a szignál, hogy 3 fix TP volt, és szigorúan 6 RR volt az első zárás. Tehát az alatt abszolút nem szabadott zárni, kizárólag limit megbízás, IC szerint, IC market szerint menedzseltem, hetente volt vezetve a stat, tehát ez is még egy fontos dolog, hogy sokan, hogyha van egy rosszabb hét, általában havonta szokták ezt vezetni, ha van egy rosszabb hónap, akkor azt inkább nem írják ki. Tehát én nekem volt olyan, hogy -11% lett egy hét. Ilyen is előfordul, de azt is föl kell szerintem vállalni. Tehát Persze, olyan, akinek egyértelmű. nincsen veszteséges hete vagy veszteséges hónapja, szerintem nem nagyon van. Tehát, hogyha valaki ezt látja a szignálból, hogy minden héten, vagy minden hónapban csinál 100 vagy 150%-ot, az is hát nem túl reális. Hát figyelj, És bocsánat, hogy a szabadba vágok, csak egy picit meg szeretném a hallgatókat ebbe erősíteni, hogy ezt én is többször elmondtam már, hogy nekem is vannak olyan időszakok, amikor egyszerűen nem tudok jó számokat hozni, tehát emberek vagyunk, és aki azt látja a social médiában, hogy állandóan nyer, meg állandóan profitban van, az egyértelműen scam. Tehát, és nem azt kell scammernek nevezni, aki felvállalja, hogy igen, hibázok, akár egy hétig vagy egy hónapon keresztül, mert ez mindenkivel előfordul, és elő is fog fordulni. Jó, bocsánat, hogy ennyit a szabadba vágtam, folytasd nyugodtan. Köszönöm így van, szépen. egyetértek. És a szignálverseny pedig igazából mm, sokan félreértették a kezdeményezést, tehát rengetegen írták Instán, tehát rengeteg támogató üzenet is volt, akik mondták, hogy mennyire jó, végre valami összehasonlítás lesz, látjuk az eredményeket, talán kicsit reálisabban, mint egyébként, de néhányan pedig félreértették. Tehát nekem az volt igazából ezzel a fő célom, hogy fair módon, egyenlő körülmények között legyen egy összehasonlítás a szignálok között. Tehát pont amit ugye itt elmondtam, hogy rengeteg TP, stb. Vagy ki se írják a statokat, tehát hogy itt én próbáltam, az lett volna a cél, hogy megbeszélni, akik benne vannak, hogy figyelj, akkor most legyen ennyi TP szintünk, vagy nézzük egymás kereskedését, és ha esel, akkor az ténylegesen legyen esel. Tehát, hogy egy olyan, az volt a cél, hogy valóban látszódjon, hogy milyen eredménye van, mert sokszor szerintem össze se lehet hasonlítani két szignált, főleg olyat, aki például PIP-be írja a profitot. Tehát az meg aztán főleg egy, hát lehet írni úgy is, csak Csak nagyon nem kis képet ajánlatos. fog Igen. bemutatni. Igen. Igen, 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 igen. Na, akkor egy picit más témára toljuk át a vizet, hogy említetted, hogy régebben ugye egy picit más stratégiával kereskedtél, és akkor utána egy picit reformáltad ezt az egészet, és ugye most inkább a likviditásra
terelted a figyelmet. Említenéd, hogy mi volt a pro és a kontra, hogy miért volt ez a váltás, és hogy ez neked Uh-huh, mibe segíti az életedet? uh-huh. Persze. Tehát nekem úgy nézett ki először a korábbi stratégiám, hogy az egy egész napos piacfigyelést igényel. Tehát ott meg volt a trade time reggel 9-től este fél 10-ig. Ez miatt is alakult ki, tehát én első körben ez miatt is kezdtem el közösséget építeni, és csapatot szervezni, hogy ezt felosszuk egymás között. Mert ezt egyedül, tehát pont elveszíti lényegében, amiért csináljuk, hogy legyen szabadság, hogy legyen időnk, és ki tudjuk használni az ezzel járó előnyöket, de ezzel elvesztettem, mivel hát reggel, tehát még durvább volt, mint ugye egy 8 órás munka. Hát igen, igen. És, miután kialakult a csapatunk, utána ez jóval egyszerűbbé vált. Tehát ott fel tudtuk osztani egymás között, mindig volt pár ember, aki figyelte, és egy embernek így napi 3-4 óra is elegendő volt, hogy a csártok előtt töltse az időt, és figyeljen, mert hogyha volt valami belépési jelünk, vagy kereskedésünk, azt ugye meg tudtuk egymás között osztani a csoportba, így csak annyi volt a dolog, hogy mindenki bekötötte saját magának. Aha, Viszont aha. ami a problémává vált egy idő után, meg amit én is észrevettem, hogy sajnos például a nyár az egy nagyon kritikus időszak, mert ott mindenki nyaral, erre van, arra van, strandszezon, tehát ott nagyon nehéz volt ezt letrédelni. Plusz még most idén több emberünk is érettségizett, például 2 adminom, akik szintén így a csapatból kerültek ki, és ők segítették úgy gondolom a legtöbbet, hozzátették egyrészt az új tanulóknak is, hogy minél hamarabb elsajátítsák a stratégiát, plusz Instán is a különböző tartalmak készítésében, és ők is például most érettségiztek, plusz még többen, tehát nagyon, nagyon emberhiányban voltunk, ez pedig azt eredményezte, hogy egyrészt többet kellett a gép előtt ülni, másrészt pedig előfordult az is, hogy kimaradtunk egy olyan kereskedésből, ami esetenként 10-15% profitot hozott volna. Tehát ezért kezdtem el, mert én időnként, tehát azért ez nem úgy nézett ki, hogy én megcsináltam ezt a stratégiát, és akkor onnantól kezdve ezt így csináltuk, hanem azért itt folyamatosan voltak fejlesztések, időnként átnéztem a piacot, esetleg mivel lehetne még jobbá tenni a folyamatokat, és, és egy idő után azért így ráállt a szemem, hogy vannak a piacon olyan részek, olyan, olyan helyzetek alakulnak ki, ahonnan gyakran fordul a piac, és igazából innen indult ez az egész, viszont a nehezer csak ezután jött, mert ezután kellett hozzá egy konkrét szabályrendszert kialakítanom. Érthető. Jó, akkor úgy, ahogy említetted, hogy természetesen figyeltél mindent, és hogy naplózva volt, visszatesztelve, tehát ez egy nagyon jó dolog, és tehát nagyon sokan ezt nem értik meg a Forexen belül, hogy aki ezeket a folyamatokat nem viszi véghez, az szerintem, az én nézőpontom szerint soha az életben nem fog sikeres kereskedő lenni, mert össze-vissza fog Így nyitogatni, van. hogyha nincsenek konkrét adatai. És ugye úgymond ezt a pár hónap szívást, ezt nagyon sokan próbálják így kiszkippelni, hogy majd jó van, nekem nem kell, tehát mindenkinek kellett, csak ugye neki nem. De hát, ahogy te is meséled, ez nyilván alap dolog. És mit gondolsz, hogy amikor a naplózási folyamataid megvoltak, ugye akkor szembesültél, hogy mik voltak a te kihívásaid, vagy éppen mibe fejlődtél nagyon-nagyon sokat. Mesélnél egy-két dologról pár mondatban, hogy mik voltak a nehézségeid, amivel szembe kellett nézni, és hogy mikbe segített ez az egész folyamat téged? Uh-huh. Érdekes módon, tehát én még inkább így az elejére visszamennék.
amik így elő szoktak fordulni, tehát nálam nem volt olyan, ez a gyakori stop húzogatás, hogyha úgy elindul ellenem az ár, akkor lejjebb viszem a stoppot, ha profitból elindul lefele, akkor inkább bezárom, mert megijedek, tehát szerintem ez egy elég gyakori ö, dolog Igen, a jelentkezem az elején, kereskedőknél. igen, az elején nekem is. Tehát Jó. ez például nálam nem volt, de a két fő probléma, ami így most eszembe jut, mm, az egyik kihívásom az volt, hogy ha volt például egy nap veszteségem, egy veszteséges kereskedésem, vagy akár több, akkor én arra koncentráltam, tehát az volt szemem előtt, hogy visszanyerjem. Nyilván a szabályok adta kereteken belül, tehát nem az volt, hogy elkezdtem akkor sorban nyitogatni, azt valami jöjjön be, viszont ez az árásba nem segített, mivel nem, tehát sokszor volt az, hogy nem a piac szerint zártam, meg az árfolyam mozgások alapján, ahol ideális lett volna, hanem azt figyeltem, hogy jó, itt már legalább pluszba vagyok aznap, plusz főleg, hogyha így elindult kicsit ellenem akkor az ár, és láttam, jó, itt ha most lezárom, akkor ugye még akkor a mai nap már biztos, hogy nem lesz veszteséges, és ez miatt én volt, hogy például bezártam a kereskedést. Tehát ez az egyik dolog, a másik pedig az kicsit talán ilyen lustaság, hogy tegyük fel Euró USD-n a stoppom 1.08298 kellett volna, hogy legyen, de én beírtam, hogy 300. Mert az úgy egyszerű, kerekszám, stb. És nem egyszer fordult az elő velem, hogy odáig lement, tehát a 300-on kivette, de ha a szabályaim alapján rakom 298-ra, akkor benne vagyok, és aztán később nyerünk. De ugyanilyen volt például belépőnél is, vagy TP-nél, hogy jó, akkor egy picit följebb rakom, mm, legyen egy kicsit nagyobb profit, egy 10 dollárral nagyobb profit, és aztán visszament BR-re. Tehát ezek is, hogyha igazából belegondol az ember, hogy most több ezer dollárt kockáztat azért, hogy 15 dollárral több profitja legyen, nettó hülyeség, Így de, van, igen, igen, de igen, ezt igen. amikor benne vagy, néha nem látod. Tehát, hogyha ezt nem gondolsz bele, nem gondolsz utána, csak arra gondolsz, jó, még, hát hogyha addig elmegy, akkor most miért nem menne még pár pontot. Hát igen, persze, meg ugye mi is szoktuk tapasztalni, hogy ilyenkor jönnek az úgymond ilyen kifogások, hogy ja, persze biztos hír volt, meg jaj, persze kijött most Uh-huh. ezt beszélni, meg jaj, persze majd legközelebb jó lesz, és ugye ezekről szintén nem csinálják meg a statisztikát a tanulók, meg ugye az emberkék, és csak legyintenek rá egyet, hogy hát jó van, majd legközelebb ez lesz, mert most amaz volt, tehát mindent próbálnak bemesélni maguknak, csak elismerni a hibát nem, mert hát ugye az ember az valójában így működik, hogyha hibázik, akkor az hajlandó egy picit elsöpörni a szőnyeg alá, hogy jó lesz majd ott valaki, majd azt megtalálja, csak ne én találjam meg. Igen, Úgyhogy ez egy tök jó dolog, hogy erről is beszélsz meg. Én köszönöm az őszinteségedet, hogy tényleg felmered vállalni, hogy hibázol, és még a mai napig is vannak olyan kereskedéseid, amiben hibázol, de a fő cél az ugye, hogy ezeket minél jobban le tud magadnak dokumentálni, és tudjál belőle tanulni, fejlődni. Ezt így nagyon van, szépen ez a köszönjük. kulcs. És amit még itt mondanék, egyébként ez mindenkinek jó tanács lehet, tehát az, hogy a reggeli ébresztő, tehát én most már vettem egy ilyen külön ébresztő órát, mert nem egyszer fordult elő velem, még az utóbbi időben is, hogy a telefonom pont valahogy nem tettem föl éjszaka, de még volt 15% az aksi, és reggelre lemerült, nem jelzett, és a 100%, hogy olyankor reggel biztos van valami olyan trade, ami egy komoly profit. Tehát, és ezzel egyébként pont az az érdekes, hogy nem csak én találkoztam, hanem a csapatban is többen mondták már, hogy nekik is valamiért nem jelzett, vagy nem hallották meg, úgyhogy mindenkinek azt tudom tanácsolni, hogy egy ébresztő óra, és az a fix. Így van, hát ez a Murphy törvénye, meg egyébként ezt ki szeretném annyival egészíteni, hogy azért
Ugye régebb óta én már benn vagyok ebbe a szakmába, és nekem az a tapasztalatom, hogy a TradingView egyébként régebben ezerszer jobb volt, és a mostani időszakban nagyon sokszor van az, hogy nem küld értesítőt, Uh-huh. pedig el is éri az árat. Tehát én amondó vagyok, hogyha valaki nagyon jó informatikus hallgatja ezt az adást, akkor az jelentkezzen nálunk, mert kéne csinálni egy sokkal jobb alkalmazás, mint a TradingView, ami egyébként jelez arról, hogy elérte az árfolyama azt, amit mi vártunk, és arról kapunk egy értesítőt. Mert sajnos egyre gázabb lesz ez a TradingView, tehát itt szolgáltatás terén. Próbálnak fejleszteni, és minden hülyeséget is beletesznek, ami szerintem egyébként totál felesleges, de a fő dolgok Igen. meg egyre silányabbak lesznek. Én azt vettem észre. Igen, egyébként telefonon is már nem is tudom, hanyatszorra változtatták, hogyha rámentél a chartra, akkor egyből megnyitotta, most még először bejön egy plusz ikon, ott így láthatod a chartot úgy, tehát ők is már annyira megbonyolítják, hogy szerintem sokszor az egyszerűbb sokkal jobb. Tehát ugyanígy a charton is minél letisztultabb, annál jobban látod. Igen, igen, így van. Na, a következő téma, amiről viszont beszeretnék kérdezni, mert most már lassan végét járjuk az adásnak, és ezt a pár témát is szerintem egybe is fogom venni. Ugye Uh-huh. ez a közösség ereje, amiről az én meglátásom az, hogy mi például ugyanúgy a összetartó csapat vagyunk, tehát nagyon sokszor szervezünk találkozókat, ugye hát nyitottunk egy trading floort is, ugye, ahol együtt kereskedünk, ugye a tanulók is el tudnak jönni hozzánk. Nagyon fontosnak tartjuk ezt az egészet, hogy támogassuk egymást, új meglátásokat találjon az ember. És te is említetted, hogy nálatok is nagyon fontos ez a közösség. Majd te kitérsz rá, én ezt meghagyom neked, ugye a Zoom hívások, stb. Ezekről majd fogsz beszélni. De egyébként egy téma alá fogom venni ezt a sztorit a csapatról, mert ugye a csapatod egyik tagja ért el egy olyan eredményt, amit szerintem érdemes megemlíteni. Az FTMO-nál ugye az utóbbi idők magyarországi rekord profitját ő tudta kiszedni az FTMO-ból, és akkor így szerintem ez lesz az utolsó kis témakörünk, úgyhogy én itt át is adom neked a szót, és akkor a közösségről, meg erről az egészről akkor légy szíves, beszéljél nekünk. Köszönjük szépen! Jó, rendben. Igen, tehát egyébként ebben az az érdekesség, hogy akkor még nem is volt a közösségünk tagja, tehát Szignál tagunk volt, aki tartja úgymond az utóbbi idők rekordját. Ez 50 000 dollár profit fölötti összeg volt, mindössze egy hónap alatt az FTMO-nál, és igazából az az igazán nagy dolog, hogy teljesen kezdőként ért el. Nagyon ritka, de ő volt az, aki még azt se tudta az elején, hogy egyáltalán hogy kell megnyitni egy MetaTrader-t, vagy hogy kell kiszámolni egy kockázatot. Tehát ezeket Zoomon beszéltük át, úgyhogy ilyen szinten mondom, hogy kezdő volt, viszont egyetlen egy nagy előnye volt, hogy ezáltal nem vitt bele saját gondolatokat, saját meglátásokat, nem izgult rá, hanem pontosan azt tette, amit megadtunk, és ami oda volt írva. Sőt, például minimum idő alatt teljesítette az FTMO-nál az első és a második szakaszt. Egyébként ilyennel még nem találkoztam, hogy az FTMO először nem akarta odaadni neki a számlát, tehát jött egy üzenet, hogy nem kapja meg, mivel valószínűleg csak szerencséje volt, hogy nem is tudom, talán a challenge 2 nap alatt lett meg, a verification pedig egy trade-ből sikerült neki összehoznia, és erre ezt írta az FTM, úgyhogy ott volt először egy kis üzengetés, kellett várni 1-2 hetet, mire jóvá hagyták, hogy ő tényleg egy szabályrendszer szerint kereskedik, és nem csak az, hogy most kétszer szerencséje volt, és utána pedig mindent az alapján rakott, nem zárt bele hamarabb, nem volt az, hogy jobban akarta tudni. Tehát még ide szignálhoz visszacsatolva, amit korábban mondtam, rengeteg embernél az volt a probléma, és ami az érdekes, hogy volt olyan, amikor ő elérte ezt a maximális profitot,
az alatt valaki például azt írta nekem, szignáltak, hogy neki elment a számla ugyanazokkal a kereskedésekkel. Tehát akkor kérdés, hogy kinél lehetett a probléma. Azt tudom, hogy Jani betartotta az instrukciókat. Tehát ez egy olyan dolog, hogy tényleg, hogyha valaki egyébként szignálra fizet elő, akkor viszont azt csak úgy tegye, hogy amik ott vannak, betartja. Tehát nem szabad az, hogy például volt már 3 vesztes kereskedés, és akkor a negyediket ő már nem rakja, mert hát ez már most biztos nem jön be, mert általában ugye az jön be. Tehát igen, és ő volt az, aki betartotta, 1 hónap után lejárt az első hónap, és $50,000 fölötti profitot ért el, majd később lett egyébként a csapattagunk, de közben volt a 2 adminunk is kisebb számlán, tehát 10 000-es, 25 000-es számlán volt második és negyedik is ezen a ranglistán, tehát erről azt kell tudni, hogy éppen aktuálisan az egész világon mutatja, hogy az adott számlán kinek mennyi profitja van, és az alapján rangsorol. Igen, És igen. maga így a közösségről, amit mondanék, tehát nálunk az, ami segít, hogy meg így, tehát ez talán nem csak nálunk, hanem máshol is, ahol ilyen konkrétabb szabályok vannak, és próbálnak a mentorok, szóval szerintem itt a pápáiknál is hasonló lehet a helyzet, hogy mentálisan sokkal könnyebb, mivel ö, ugyanazt teszi mindenki, ez egy ilyen bajtársiasságot is ad hozzá, tehát hogy együtt nyerünk, együtt veszítünk, nincs az, hogy utána belegondol az ember, ó, ezt lehet mégse kellett volna megtenni, mert nem jó. Egyrészt a csapattagok tudnak figyelmeztetni, ha esetleg valamit hibázol, elnézel, akkor azt egyből ki tudják javítani, még mielőtt megtörténik a baj és, és én ezért tartom nagyon fontosnak a közösséget, amellett, hogy nyilván ez egy egyedüli, úgymond magányos szakma, aki már ezt full-time-ba csinálja, és idővel nagyon könnyen befelé lehet fordulni, Igen, ami szerintem igen, magára a igen. kereskedésre se fog jó hatással lenni. Ezért nagyon jó, hogyha van kivel megbeszélned az aktuális problémáidat, meglátásaidat, előre visz az úton, és itt nem csak a tőzsde, hanem különböző témákban tudtok beszélgetni. Nálunk például van körülbelül 2 hetente csapatzoom, ott általában tőzsdés dolgokat beszélünk meg, de mindig van egy szekció, ahol csak így éppen aki amilyen témát bedob, arról beszélgetünk, és arról osztjuk meg egymással a meglátásainkat. Körülbelül ilyen negyedévente csapattalálkozókat szervezünk így a csapatban. Egyik nagy vízióm, hogy például nyáron legyen közös nyaralásunk, így a csapattal, tehát számomra ez az a cél, hogy egy baráti közösség is létrejöjjön ezáltal. Jaj, bocsánat, itt beleért pont valamiben az árfolyam, mert nem az én gépemen csinálom a podcastet, és ez itt most neki állt ugye csörögni, zörögni. Na, ne ragudjatok meg. Bocsánat, egy pár mondatot mégiscsak hozzá szeretnék én is tenni, mert említetted az FTMO-t, hogy nem igazán akarták megadni a számlát. Ezt ugye több embertől is hallottam már, és velem is előfordult. Például nekem is volt egy elég magas profitom, ugye, amit el tudtam érni, és nekem abszolút nem fizették ki. Tehát nekem belekötöttek mindenbe is, amiben lehetett, és egyszerűen ki sem fizettek. Én akkor Uh-huh. döntöttem úgy, hogy én az FTMO-t ott hagyom, de hát ez már nyilván több évvel ezelőtt volt, mert a kezdetektől ugye, kísérem ezt a céget, és még nagyon az elején nagyon-nagyon gáz volt, tehát nem is volt saját szerverük, és amióta én ott hagytam őket, azóta úgy hallottam, hogy jobbak lettek, tehát ezt azért fontosnak tartom megemlíteni. A másik, amit mondtál, hogy valószínű nálunk is így van, én ezt szeretném tehát hogy ez a közösség, ugye én azt mondtam, hogy igen, hogy mi is hiszünk abba, hogy közösség legyen.
ugye az én privát tanulóim, akik ugye le tudnak ide járni hozzánk trédelni, és ha úgy van, nagyon sok programot szerveztünk, viszont ezt az Easy Peasy csoportot, ezt viszont mi úgy hoztuk létre, hogy ez viszont megint az a tapasztalat, és azért, mert nagyon régóta benn vagyok a szakmában, és nagyon sok community-ben én is részt vettem, hogy mi azért nem engedélyezzük ugye ezeket a cseteléseket a csoporton belül, mert viszont oké, hogy van pozitív vonzata is azokra, akik megfelelő képességekkel rendelkeznek, és jó mentális állapotban vannak, de viszont nagyon-nagyon el tud vinni egy olyan trédert, egy másik, aki egyébként lehet nem is sikeres kereskedő. Tehát ugye ez az, hogy vakvezet világtalan dolgot mi ki akarjuk ezzel úgymond szűrni, hogy ne olyan emberek beszéljék meg egymással, hogy mi a jó, meg mi a nem jó, akik egyébként még nem értek el sikereket, de mi egyébként azt azzal kompenzáljuk, hogy reggel és este amúgy beküldjük az összes valid vagy éppen köthető pozíciót, meg ugye heti és hétvégi, ugye ez a midweek meg end of week videókat is csinálunk, tehát hogy inkább tőlünk tanuljanak, mint olyan tanulótól, aki egyébként még nem tartott, ahol tartania kelljen. Igen, ezzel egyetértek. Egyébként ezzel én is találkoztam, tehát ez egy valós dolog. Én ezt úgy próbálom kiküszöbölni, hogy folyamatosan figyelem a csoportot, és hogyha valaki esetleg olyat mond, ami nem úgy van, csak az ő meglátása, meg egyébként sokszor szoktak így az emberek, hogy most ez történt, múlt héten is ez történt, akkor ez mindig így van. Tehát hogyha valaki nem backteszteli le hosszú távon, akkor anélkül ő nem fogja látni a folyamatokat, csak kiragad egy-két példát, amire éppen emlékszik, és akkor abból ő már konzekvenciát von le. És akkor én ilyenkor szoktam így szólni, hogy meg még páran így a srácok, adminok, hogy akik valóban meletették a backtestet, valóban van egy hiteles adatuk, hogy is van valójában. Tehát én ezért ebben hiszek, hogy ott még minél gyorsabban az ki legyen javítva, és jelezve legyen, hogy nem az a jó, mert valóban, hogyha aztán ő úgy gondolja, és itt nem lenne szóba, akkor ez tényleg nagyon félre tudná vinni a csoportot. Igen, igen. Jó. A utolsó zárásképpen egy picit, mert említetted, hogy erről beszéljünk, mert én is nagyon fontosnak tartom beszélni, hogy a social media szerinted hogyan hat a kereskedőkre? Igen, ez egy nagyon fontos dolog, főleg aki még először találkozik vele, vagy az elején van, hogy nagyon veszélyesnek tartom, mert egy iszonyatosan fals képet tud adni. Tehát mindenki a profitokkal villog, most már főleg, hogy ott a TikTok rengeteg embert elérnek, mm, legörgetek 10 bejegyzés vagy 10 videót, és abból nálam szinte 3-4 biztos, hogy ilyen forexes, általában magyar, aki ezt árul, azt árul, ez a tuti stratégia, az a tuti stratégia, tehát amíg régen azért viszonylag meg volt szűrve, vagy nem volt ennyiféle, most már szinte mindenki egy guru lett, hogy úgy mondjam, és általában a többségük természetesen tisztelet a kivételnek, ők nem magából a tőzsdéből akarnak profitálni, és nem abból akarnak megélni, hanem rájöttek, hogy itt abból lehet még nagyon nagy pénzt keresni, hogyha valaki megveszi tőlük az oktatást, és vannak olyanok, tudom, akik például egy külföldi mentorról Google fordítóba fordítottak le egy PDF-et, és azt árulják stratégiaként, vagy megcsinált pár videót, talált olyat, hogy ez például 3-szor bejött, és akkor erre fölhúzott egy stratégiát, tehát ezek nagyon veszélyesek, és nagyon fontos, szerintem ezt úgy lehet leginkább kiküszöbölni, hogyha hiteles eredményeket kell mindig az adott illetőnél keresni, és ezek nem a profitok lesznek, amiket kirak, vagy azt a pár kereskedéset screen, hanem például, amit itt korábban beszéltünk, fundit számlák, hogy van az illetőnek fundit számlája, vagy a tanulóinak van-e funditja, kifizetései,
és milyen sikerei vannak, mert még időnként a visszajelzéseket is szokták hamisítani, vagy így Persze, persze, kitalálni. Tehát persze. még azt sem mondom, hogy akinél ott van 10 jó visszajelzés, az feltétlen jó lesz. Igen, igen, egyértelmű. Tehát jó, ez a kis social médiás történethez én még annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy én nagyon, nagyon sok embernek tanácsoltam azt, tehát nem csak az én community-be, vagy ebbe az EasyPCF is community-be, hanem más mentorok community-be is én nagyon sokszor tanácsoltam azt, hogy ne figyeljék kezdő kereskedők a social médiát. Mert persze, hogy ott találtak rá erre a Forexra, de mindig azt szoktam tanácsolni, hogy ne az, hogy kövessenek más trédereket, mert ugye ilyenkor szokott az jönni, hát én csak azért követem, hogy lássam, hogy ő hol lépett be, meg minden, és hogy mindig azt szoktam mondani, hogy ne, kövessél ki mindenkit, fókuszáljál magadra, és amikor már azt fogod látni, hogy te saját magad tudod produkálni az eredményeket, és már nem fog téged triggerelni más tradernek az állapota, akkor visszakövetheted őket, és havárkodhattok, vagy bármi, de egészen addig ez megint olyan szinten el tud vinni egy kereskedőt, mert ő benn volt például, most mondok egy tényleg átlagos példát, egy 3R-es pozícióba, ami ugye nem sok, de teljesen jó, és akkor felnyitja az Instagramot, ott meg azt látja, hogy ugyanabban a pozícióban az XY mentor, lehet, hogy csak kamuból, demószámlán, vagy bárhol benn volt 30 R-be, és akkor ő meg ott egyből összetörik, hogy hát baszki, ő 30 csinált, én meg csak 3-at. És ugye ezek nagyon negatív dolgok tudnak lenni, mert lehet, hogy pont egy ilyen poszt fog valakibe egy akkorát belerúgni, hogy ő azt fogja mondani, hogy jó, én most fejeztem itt be. És ezt nem szabad, hogy engedje egy kezdő kereskedő, hogy más ilyen szintű befolyással legyen Így, a kereskedésére. így van. Plusz, amit még ehhez hozzáfűznék, hogy sokszor azt hiszik ilyenkor az emberek, főleg, hogy ráírnak valakire, akin látják, hogy, vagy úgy gondolják, hogy jó, és akkor megkérdezik, ez most erre fog menni, az arra megy. Tehát mm, vagy ez így jó, hogyha így rakom. És azt várják, hogy azt gondolják, hogy ha te mentor vagy, akkor te ezt tudni fogod, hogy az már pedig ide fog menni. És hogyha például nem az lesz, akkor ők abból azt szűrik le, hogy te nem vagy jó. És ezért is én ilyenkor már abszolút nem szoktam megosztani, hogy én mit gondolok, mert az csak egy kereskedés. És ami nagyon fontos, hogy nem egy kereskedés a lényeg, hanem a konzisztencia és a hosszú táv. Bármikor előfordulhat az, hogy egy kereskedés vesztes lesz, ezért számít, hogy hosszú távban gondolkodjunk. Így van, így van. Tehát ugye mondtad, hogy sportfogadással foglalkoztál, tehát ugye ez is, tehát mindennél ugyanígy van. Tehát egy pókernél is ugye nagyon, nagyon sokan, és ez a Kata könyvében volt egyébként nagyon jól leírva, tehát ugye, hogy az emberek például a pókeresekre is úgy tekintenek, hogy szerencsejátékosok, de ők is szisztém alapján, tehát matematikával dolgoznak, és látjuk, hogy mi pénzt meg tudnak csinálni. Ugyanez a sportfogadás is, hogy ott is vannak, akik ugye mindenre fogadnak, egyszer ezt a money Igen, managementet használják, egyszer azt, és ugye azt látják, hogy hát egyszer nyernek, egyszer nem, és hogy egy lutri az egész. De aki tudatos sportfogadó, az igenis tud ebből profitálni, és nem egy emberről tudok, sőt, mi is picit belástuk magunkat ebbe az egész történetbe, mert egy ilyen passzív bevételi forrásnak teljesen jó, és kb tényleg nagyon jól lehet művelni, hogy aki tudatos, és ugyanez a Forex kereskedelem is, hogy mindenképpen a nagy képet kell nézni, és nagyon, nagyon fontos, hogy figyeljünk a dolgokra, és akkor tudunk hosszú távú profitot kivenni. így van. Abszolút egyetértünk. Jó van, Petrik, akkor én úgy gondolom, hogy most már körülbelül 1 óránál tartunk ezzel a műsorral, és ez az, ami szerintem többeknek ilyen emészthető időtartalom, hogy akkor elköszönünk, és lehet, hogy még majd fogjuk folytatni ezt a beszélgetést, mert nagyon jó témákat hoztál fel, nagyon őszinte beszélgetés volt, én örültem, hogy beszélhetünk, és hogy itt voltál velünk, úgyhogy Én is akkor, örültem. akkor el is búcsúzom tőled, köszönjük szépen még egyszer, hogy itt voltál, szia, szia! Köszi szépen, sziasztok!